Mi van még? Egy mokkas. Nem, mi ez a mokkas? Egy mokkas kanálnyi. Egy mókás, egy mókás kanálnyi. Egy mókás kanálnyi Róma. Ez mit jelent? Ez az, hogy sose hallottam. Egy mókás kanálnyi Róma. Ez gyorsan felhívom. Ez tényleg fokányom a kedvesem, ugye? Merre van, hát ez nem hiszem. Szia, szerelmem! Jaj, úgy hiányzol. Drágám, lenne egy kérdésem. Már megint bajban vagyok. Éppen a decet készítek, és most valamit olvasom, és mondj már egy címítére. Valami mókás konányi a Róma. Hát ez mit jelent? Nem érted? Hát akkor mondom meg ezt. A mókás konányi Róma. Ez az mi az a Róma? Olyan, mint az valami olasz név. Róma. Igen. Igen, jó, köszönöm szépen, jó, úgy hiányzom. Gyere már haza, jaj, csokkolok, puszilak. Jó, drágám, jó van. Én is szeretlek, csokkolok mindenhol. Csokkolok. Jaj, de édi vagy. Na, ne rosszakodjál. Jaj, Istenem. Azt mondta, ez a mokás, ez hol találom? Ez már másik kérdés.